gondolata megszületett, akkor eszem ágában nem volt, hogy lesz folytatás, de most már tudom, hogy lesz folytatás. Mivel annyira jó látni ezt a közös munkát, tulajdonképpen most nem csak 2 csoport lép fel, nem csak a Csőröngő és Márkirág, ahogy eredetileg terveztük, hanem nagy örömünkre a Reggős tánccsoportból is sok táncos és a Szilvaszor tánccsoport is szerepel. Tehát 4 tánccsoport közös munkája a mai rendezvény. A rendezvény után, vagy a műsor után lesz egy táncház, vacsora is lesz. Nagyon röviden a tánccsoportokról. Csak azért, hogy értsétek, miért is vagyok ennyire bizakodó, hogy lesz itt folytatás. A Mákvirág 89-ben alakult, és azóta, hát mondhatni, hogy egyre nőtt, sokáig nem nőtt, de most már olyan kb. 2008 óta egyre több gyerek van, és kitartanak a néptánc mellett. A Szilvafa tánccsoport szerdánként gyakorol, felnőtt tánccsoport, együtt szórakoznak, együtt táncolnak. A Reggős tánccsoport pedig a cserkészek tánccsoportja, nagyon régóta létezik a Reggős tánccsoport is. Végül a Csőröngő tánccsoport 98-ban alakult, 2008 óta non-profit szervezet, és számtalan előadásunk volt. Nagy örömöm, hogy a Csőröngős táncosként nem csak táncos vagyok, ugyanígy Elisa is, hanem a Márkirág vezetői vagyunk, és az évek folyamán többen vezettük a Márkirágot. A lényeg az, hogy tényleg bizalommal vagyok, hogy egy nap azok, akiket tanítottunk éveken keresztül, én személyesen 15 évet, Denisa még több ideje, hát egy nap remélhetőleg nagyon közeli nap átveszik a stafétát tőlünk, és ők folytatják. Úgyhogy köszöntök mindenkit, köszönöm, hogy eljöttek. Még azt szeretném megjegyezni, hogy az ilyenszerű rendezvények, a nagy táncházak is csak úgy valósulhatnak meg, hogy meg a Márkirág tánccsoport létezését is a Middlesex County támogatja, meg a Bethlehem Gábor Alapítványon keresztül is kapunk támogatást évente, és konkrétan erre a műsorra fel szeretnék olvasni, ami kötelező, egy credit lines. Grant funding has been provided by the Middlesex County Board of County Commissioners through a grant award from the Middlesex County Cultural and Arts Trust Funds. Átadnám a szót Daninak, aki egy pár szót szól magáról az előadásról. Köszönöm a figyelmet! Szép délután kívánok mindenkinek, és nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy ennyien itt összegyűltünk. Ami apropóján elindult ez az egész ötletelés vagy gondolatmenet, az maga, hogy itt is ugye szétnézünk, nyugodtan magunk mellé, magunk mögé, ugye egy nagyon-nagyon erős közösséget látunk, és ebből az apropóból készült ez a műsor is, megmutatván ennek a közösségnek úgymond az erejét, úgymond a szépségét, és hogy igenis összefogással a mai világban is tudunk egy gyönyörűt alkotni, ami nem feltétlenül mérhető anyagiakban, hanem inkább a lelkünket üdvözteti egy kicsit. Szerintem ez egy nagyon-nagyon fontos, és amit ma látni fognak, itt valóban New Brunswick összes táncosa most színpadra fog lépni. Nagyon-nagyon jó szórakozást kívánok mindenkinek, illetve kaptak egy kis brossúrát, ott a versek segíteni fognak, lesznek különböző képek, nem szeretnék mindent lelőni. Aki szeretne, utána nagyon szívesen beszélgetek a műsorról. Jó szórakozást kívánok mindenkinek! Még egy nagyon fontos, azt szeretném megkérni, hogy készül egy profi felvétel, ami elérhető lesz a YouTube-on. Így azt szeretném megkérni, hogy ha föl is állnának, vagy esetleg magasba tapsolnának, akkor ne tegyék, mert az bele fog zavarni a kameraképbe. Ettől függetlenül még nagyon-nagyon szeretik a táncosok a tapsot. Köszönöm!
itt vannak a